Szeretettel köszöntöm a Hévízi Televízió kedves nézőit. Január utolsó napján kedden is tartsanak velünk. A tavalyi év december 30-án rövid időre ugyan, de bezárt a kapuit a Hévízi Fontána Filmszínház. Az egy hónapos leállást követően február 5-től újra látogatható az intézmény. Idén is megszokott kínálattal, minőséggel és árral várja a mozi a filmbarátokat. December 30-án volt az utolsó előadás. Egyelőre még üres a kis és a nagy terem is a Fontána Filmszínházban. A munkatársak azonban már nagy erőkkel dolgoznak az előkészületeken. A több mint egy hónapos leállást követően csütörtöktől újra látogatható az intézmény. A büfé a megszokott kínálattal, üdítőitalokkal és természetesen a mozizás élményhez nélkülözhetetlen popcornnal és nachosszal várja a filmek szerelmeseit. A jegyárak előreláthatólag április 1-ig változatlanok. A kedvezményes bérletkonstrukció is eddig váltható be. Akik lakossági vagy dolgozói bérletet vásárolnak, hogy itt a mozi pénztárba, hogyha bemutatja a lakossági bérletet, vagy a dolgozói bérletet, illetve bemondja a rendszámot, a kollégák egy kedvezményes mozi bérletet adnak nekik, ügyfeleinknek. Ez március 31-ig érvényes. Ha március 31-ig él valaki ez a lehetőség, akkor várjuk sok szeretettel, és egész évben 15 alkalommal gyakorlatilag 1000 forintos jegyáron nézhet meg bármilyen filmet, függetlenül attól, hogy premier vagy sem. A nyitóhéten február 2-től 5-ig a nagy teremben aktuális sikerfilmek láthatók. Az ember, akit Ottónak hívnak, az I Wanna Dance with Somebody, azaz a Whitney Houston film, és Brad Pitt újdonsága a Babylon is látható. A kis teremben pedig a magasságok és mélységek, a veszélyes lehet a fagyi és az eltitkolt történetek várják a mozik szerelmeseit. További vetítésekről a Fontána Filmszínház honlapján tájékozódhatnak. A Hévíz Kft. Ügyvezetője továbbá azt javasolta, aki teheti, iratkozzon fel a hírlevélre, így az aktuális mozi műsorról vagy az esetleges változásokról is első kézben tájékozódhat. Magyarország kormányának döntése értelmében a Zalai 2-es választókerület települései összesen majdnem 600 millió forintnyi rezsitámogatást kaptak. Ezt Nagy Bálint közlekedési államtitkára, Keszthely központú körzet országgyűlési képviselője jelentette be. A politikus által közzétett adatokból kiderül, Keszthely majdnem 96, Zalakaros 32, Hévíz 31,6, Pacsa 12, Zalaszentgrót pedig 8,3 millió forintot kapott. Mindenről a települések által készített menedzsmentterv alapján a helyhatóságok egy lakosra jutó iparűzési adóerőképességét is figyelembe véve döntött a kormányzat, amely a támogatásért cserébe takarékosságot kért. A plusz juttatás célja, hogy a legfontosabb közszolgáltatások működése biztosított legyen a hazai településeken. A kormány tartotta magát előzetes ígéretéhez, és az ellenzéki vezetésű önkormányzatok is kaptak rezsitámogatást. Ebben a térségben Zalaszentgrót mellett például Cserszegtoma is, ahová 32,9 millió forint jutott. Hévíz térségében például Zalaapátiban 28, Rezibe 12,5, Kehidakustányban 8,4, Zalacsányba 19,2, Vonyarcvashegyre 21, Balatongyörökre pedig 10 millió forint rezsitámogatás érkezik. Ezt kötelező feladatokra kaptuk, tehát olyan intézmények rezsijeit fizethetjük ki belőle, illetve rezsi árait, számláit fizethetjük ki belőle, ami kötelező feladatként kell ellátnunk, így adott esetben beszélhetünk óvodáról, illetve olyan intézményeinkről, ahol ezt el tudjuk költeni. Szerencsére van egy csomó olyan intézményünk, ahol még élnek a régi szerződések, tehát ott adott esetben még jó rezsiárakat fizetünk, de van olyan is, ahol sajnos már nem. Úgyhogy ezekre az intézményekre, legyen a szociális intézmény, vagy adott esetben az óvoda, erre fogjuk gyakorlatilag elkölteni, és erre költhető el. Eredményes, mozgalmas és sikeres esztendőt zárt Jenes Diás 2022-ben, és idénre is hasonló folytatást tervez. Hangzott el a Nyugat-Balatoni Nagyközség immár 10. évindító pohárköszöntő fogadásán.
Gál Lajos polgármester úgy fogalmazott, a koronavírus járvány évei után a szomszédban egy éve dúló háború, és most az elhibázott brüsszeli szankciók miatt kialakult energiaválság árnyékában, amikor a rezsiköltségek emelkedése miatt a költségvetés megtervezése is komoly fejtörést jelent, újfent jár a köszönet Genesdiás munkahelyteremtő és adófizető vállalkozóinak, befektetőinek, a projektek segítőinek. Genesdiás közössége erősödik általuk, hiszen a Covid időszaka alatt is közel 120 vállalkozással gyarapodtunk, és a településünk lélekszáma is nőtt. Ma már 4300 fő fölött vagyunk. Vállalkozóbarát önkormányzatként kijelenthetem, hogy egyre több a nagy hozadott értéket hozó ipar és iparos, valamint megtelepülő vállalkozás településünkön, akik közül kiemelkednek a nagy adófizetőink, kivált kép a 10 évnél is régebbi jubiláns vállalkozások. A polgármester Genesdiás idei céljai között a működőképesség megőrzését, a rezsiköltségek csökkentését, az energiatakarékosság és biztonság megteremtését, illetve az önkormányzati dolgozók megtartását és megbecsülését nevezte a legfontosabbnak. Hozzátette, kiemelt cél az utak állapotának további rendezése mellett egy méltó köztemető kialakítása is. Mindig is fontosnak tartottam azt, hogy egy település, egy közösség az elismeri azoknak az embereknek a munkáját, akik sokat, az átlagosnál többet tesznek annak érdekében, hogy az a közösség vagy az a térség fejlődni tudjon. Nagy Bálint közlekedési államtitkár, a térség országgyűlési képviselője beszédében arról is szólt, az építő békéről Magyarországon kívül csak nagyon kevesen beszélnek, pedig mindannyiunknak ez lenne az érdeke, hogy az elmúlt időszak fejlődése a jövőben is folytatódhasson. Hogy az elmúlt évek nehézségei ellenére, amikről az előbb beszéltem, azért mégiscsak erősebbekként jöttünk ki, mint ahogy abba kénytelenek voltunk belemenni, akár gazdaságilag, akár közösségi szempontból nézzük, és én azt kívánom mindannyiunknak, és azt kívánom mindannyiunknak, hogy a következő időszak nehézségein is legyünk minél előbb túl, és fogjunk össze és tartsunk össze közösség szinten ahhoz, hogy a mostani előttünk álló, talán az előbbihez képest is nagyobb nehézségekbe is, ahogy belevegyünk, annál erősebbekként tudjunk kijönni, és adja jó Isten, hogy ez minél előbb megtörténhessen. Egy egészen biztos, hogy Magyarország kormányára a jövőben is számíthatnak. Magyarország kormányának a magyar vidéken élő emberek kiemelten fontosak. Ennek eredményeként láthatjuk azt, hogy az elindult Magyar Falu programot, amiből az egész térségünk is, így ahogy polgármestert hallgathattuk, Genesdiás is jelentősen tudott fejlődni, ezt a programot a jövőben is folytatni kell. Ahogy hallhattuk, a kormány döntött arról, hogy a falusi csokot jövő év végéig meghosszabbítjuk. Az évindító fogadáson Nagy Bálint arról is beszélt, az építési és közlekedési minisztériumban azon dolgoznak, hogy olyan tömegközlekedési bérletrendszert vezessenek be idén tavasztól, amely megyei, illetve országos szinten is segíteni tudja az egyes embereket, a közösségeket és a gazdaságot. Zárta beszédét Nagy Bálint. Farsangváró rendezvényt tartottak a hétvégén a Festetics Imre Élményközpontban Genesdiáson. Bátorságpróba, nem szeretem állatok, arcfestés és látványetetés is szerepelt a programok között. Megtelt látogatókkal a Festetics Imre Élményközpont. A hétvégén tartották ugyanis farsangváró rendezvényüket. Jelmezben vagy anélkül kisebbek, nagyobbak is élményekben gazdag pillanatokat élhettek át. A programok között többek között szerepelt arcfestés, bátorságpróba, italozó és ételkóstoló is. Az állandó tárlat mellett a nem szeretem állatok is nagy sikert arattak a látogatók körében. Nagy Kanizsáról jöttünk, és olvastuk, hogy van ez a lehetőség, ahol állatokat lehet megismerni, meg amik nem szeretünk annyira, vagy nem ismerünk annyira, meg élményetetés van, mindenféle programok. Budapestről érkeztünk, nagyon jól érezzük magunkat, és hát valami jó gyerekprogramot kerestünk itt a kicsikkel a környéken. És szerencsére megtaláltuk ezt a szuper rendezvényt. Nagyon tetszik maga a helyszín, nagyon szép lett, a kiállítások is, a játékok, meg hogy ilyen jól érzik magukat a gyerekek. Trópusi óriás ízelt lábúakkal is találkozhattak a helyszínre érkezők. A nem szeretem állatok közül pókokkal, skorpiókkal, gigaszöcskékkel és még számos különleges állattal ismerkedhettek a nézelődők. Mozer Tibor Hévízről hozta el ízelt lábúit. Hobbiszerűen tenyésztem őket 5 éve, és annyira megtetszettek, hogy most már egy
külön szobányi kis állatkertem van. Mindenkinek teszek bele egy kövös kukoricát, és akkor oda mehettek, és leszedik a kezetekről, jó? A beltéri programokon túl a rendezvény talán egyik legnépszerűbb attrakciója a látványetetés volt, ahol az állatpark négy lábúit kukoricával és almával etethették a bátrabbak. A birkák, vaddisznók és szarvasok pedig örömmel falatoztak a gyermekek felnőttek kezéből. A farsangváró rendezvényt idén először hagyományteremtő szándékkal hívták életre az élményközpont munkatársai, akik az idei évben is igyekeznek főként családoknak szóló programokat biztosítani az ide látogatóknak. 2023-at is szeretnénk úgy folytatni, mint a 2022-es évet. A nagy rendezvényeken kívül, ami eddig a Csodaszarvas Fesztivál volt, a Nyuszi Fülfesztivál, illetve egy tavaszváró fesztiválunk volt, ezen kívül minden hónapban szeretnénk olyan programokat a családoknak teremteni itt, ami egy picit becsábítja innen a környékről is a kisgyermekes családokat, tehát nem csak a turistákat. Az állandó tárlatról és főleg jeles napokhoz, évszakokhoz kötődő programokról bővebben a Festetics Imre Élményközpont honlapján tájékozódhatnak az érdeklődők. Rovataink élén a helyi kukta sorozatunk tovább folytatódik. Most Farkas Bálint a 13 év gasztronómiai élményprogram ötletgazdájának alkotását láthatják. Majd kommentár nélkül bemutatunk egy összeállítást, amelyben a Hévízi patak csodálatos látványvilágával is megismerkedhetnek. Jelentkezünk Talentum pódiummal, program és könyvajánlóval. Végezetül pedig visszaidézzük Sás Károly előadás sorozatának első részét. Köszönöm, hogy ma is minket választottak, kollégáimmal együtt kívánunk további tartalmas televíziózást, viszontlátásra! Jó napot kívánok, Farkas Bálint vagyok, az Alsópályok Kikolping Hotel konyafőnök helyettese, és a 13 év gasztronómiai együttműködés formáció alapítója, ötletgazdája. 5 évvel ezelőtt hívtam össze a Hévízi séf kollégáimat egy együttműködés céljából, aminek elsőrendű feladatai az úgynevezett örömfőzések voltak. Azóta már kiegészültek más tevékenységekkel is, illetve egy nagyon szoros barátság kapcsolat alakult ki a 13 év között. Tavaly egyesületté alakultunk, úgyhogy most már kicsit könnyebb a úgymond támogatásokat megszerezni, és hát a támogatásokat arra szeretnénk fordítani, hogy utánpótlást neveljünk, tehát iskolákba, akár általános iskolákba, illetve szakiskolákba már többször is megfordultunk, és ez az úgymond hitvallásunk, vagy célunk, hogy a szakmát újra feltöltsük jó szakemberekkel. Ebben a sorozatban minden séf fog készíteni egy ételt, amivel szintén azt szeretnénk bemutatni, hogy a szakma mennyire sokoldalú, sokrétű, és hát a főzés öröme az számunkra nem közhely, hanem tényleg így vagyunk vele. Amit én ma készíteni fogok, az egy házi pácolt, vagyis graved lazac, egy kínai üvegtiszta salátával, amihez először is a lazacot le kell bőrözni, és utána kétharmad, egyharmad mennyiségben összekevert kristálycukor, illetve finom szemű só felhasználásával fogom elkészíteni. Ahogy említettem, itt van ez a só-cukor keverék, ebből teszek az edény aljára. És a következő fűszereket fogom rászórni. Kevés mustármagot, egy pár szem egész borsot. Ezeket nem teszem el, mert még szükségem lesz rá. Szintén egy pár szem szegfűborsot. Ez elég markáns, úgyhogy ezzel spórolni kell.
egy pár babérlevelet, amit egy kicsit el fogok törögetni, mert hogyha nagy részeket kitakar a lazac húsából, akkor ott nem fog annyira bepálcolódni. Ennek az eljárásnak egyébként az a lényege, hogy a lazacban lévő nedvességet eltávolítsuk, de ezzel is vigyázni kell, mert ha túl sokáig marad benne ebbe a só cukorkeverékbe, akkor hát nem lesz annyira élvezhető. Ezek után, amikor a fűszereket beleraktam, reszelek bele narancshéjat, kis citrusosság véget, erre is szükségem lesz még majd, citromhéjat, és limehéjat is. Így. Valamint lehet kaporleveleket is, de lehet összevágott kaprot is rászórni, mind a kettő tökéletesen megfelel. Így. Úgy. És utána ráhelyezem a lazacfilét. Így. Ezek után újra a fűszerekhez nyúlok, és a másik oldalról is mustármag, egész bors, pár szem szegfűbors, a babérlevél, és a csillagánit, azt az előbb nem említettem, de azt se hagyjuk ki. Így. Ugyanúgy jönnek a citrusok. Ezt tetszés szerint lehet többet vagy kevesebbet, ízléseken múlik, hogy ki szereti jobban, kicsit citrusosabb ízvilágba, ki a fűszerezést is lehet változtatni egyéni ötletek alapján, illetve el is lehet hagyni belőle, vagy ki lehet egészíteni másfajta fűszerekkel. Ezek után betakarom a maradék só és cukor keverékével, és hát amit ugye az elején említettem, hogy hány napra rakjuk be a hűtőbe, egy napra mindenképpen érdemes, ez attól is függ persze, hogy milyen nagy a lazacfilé, de én most már ugye előkészültem, és az enyém az pont két napot volt benne, úgyhogy majd kíváncsi is leszek, hogy hogy fog mutatni. Tehát a lazacunk két napot állt a hűtőben, most megpróbálom bányászni belőle, lehet látni, hogy azok a fűszerek beleivódtak, illetve hát az állagán is észrevehetjük, hogy jóval szárazabb, de még mindig nagyon jó fogyasztásra alkalmas. Picit lemosom. És egy szűrőpapírral kicsit leszárítom. Úgyhogy a lazacot most hagyom száradni egy picit, közben elkészítem a üvegtészta salátát. Ehhez szükségem van kínai üvegtésztára, ebből ezt a vékonyabbakat szeretem használni, egyrészt szebben is mutat, másrészt sokkal könnyebb bele dolgozni. Belerakom egy edénybe, vizet forralok. Ezt nem főzni kell, csak áztatni, forró vízzel, nyakon önteni, és utána egy pár perccel később már lehet is szűrni. Amíg a vízünk felforr, addig összevágom a salátához való zöldségeimet. Közben a vizem fel is forrt, és akkor ráöntöm az üvegtésztára. És egy 5-10 perc hűlés után belekeverhetem a hozzávalókat. Ezek pedig a következők. Osztriga szósz, szójaszósz, ezzel óvatosan, inkább ízesítsünk utána, mert ugye a szójaszósz elég sós. Egy kevés Worcester szósz. Ugye a zöldségeknél, illetve a fűszereknél elmondtam, hogy mennyire variálhatók. Itt azért ezek fix dolgok, tehát ez adja meg azt a kínai ízvilágot. Itt csak a mennyiségeken érdemes változtatni, hogyha nem annyira markánsan szeretik, de ezek közül én nem javasolnék semmit, hogy elhagyják. Ez most szezámolaj, csiliszósz,
édes chili szósz, és egy pici pirított szezámmag, és ugye az előbb összevágott zöldségek, amit mondok, szójacsirát is lehet nyugodtan még tenni hozzá, ki mit szeret. És utána összekeverjük. Érdemes fogyasztás előtt egy jó fél órát, egy órát összeérni, hagyni, megtároljuk az ételünket. Teszünk rá bőven, zöldségekből is. Így. Szezámmaggal. És még egy pici díszítést. Tehetünk rá. Jó étvágyat kívánok hozzá! Thank you.
Szarai Borbára csillagföldön. Féltett vágyam, titkolt vágyam, volt már nagyon régen, kószálni a csillagokkal terehintett tégen. S képzeljétek, ma éjszaka megvalósult vágyam, álmomban a titokzatos csillagok köz jártam. Csillagföldön minden csillag, a kertek, a házak, csillagokból vannak a fák, csillagfelhők szállnak. Még a hold is komótosan csillagok köz ballag, néha-néha elkíséri egy-egy hulló csillag. Csillagbarik regerésznek a csillagos réten, s amint mentem a tejúton, csillagokra léptem. Csillagok köz bújócskáztunk a csillaggyerekekkel, ám a játék félbeszakadt, megvíratt a reggel. Január 28-án szombaton 15 órától a Keszthelyi Goldmar Károly Művelődési Központban Farsangi Játszóház várja a kicsiket. A programok részét képezi kreatív kézműveskedés, állarcok és vicces figurák készítése. Február 7-én, kedden 17 órakor a Gyenesdiási József Attila Művelődési Ház és Könyvtárban a Régi Idők Mozia program részeként a Dísz Magyar című 1949-es magyar vígjátékot tekinthetik meg. A filmet Szávics Gyula, film és filmvetítőgyűjtő, eredeti 16 mm-es tekercsről, saját vetítőgépéről vetíti. A belépés díjtalan. Február 15-én szerdán 18 órakor a Gyenesdiási Községháza nagytermében tracsparti lesz Nagy Ervin színésszel. A kötetlen, laza, interaktív beszélgetés házigazdája Szabó Zsolt Szilveszter lesz. Jegyek csak elővételben vásárolhatók a József Attila Művelődési Ház és Könyvtárban, illetve a Turinform irodában. 2023. márciusáig ismét lehetőség nyílik evezésre, téli vízitúrákra a Hévíz pataknál. A hévízi vízitúra különlegességét a sehol máshol nem tapasztalható környezeti adottságok, a jó hangulat és az őszi-téli élővilág szépségei adják. A túrákról bővebb információt az interneten találnak. Mindenkit vár Alsópáhokon az Adrenalin Aréna. Június 14-ig minden szerdán 20% kedvezménnyel vásárolhatók belépőjegyek a Szuperszerda keretén belül. Február 11 és 12-én a Szerelmesek Arénájává változik a Bobófan Park, ahol a szerelmesek páros kihívásokban vehetnek részt Valentin nap alkalmából. A párban érkezőket extra kedvezmény várja, egy teljes áru belépőjegy mellé féláron vásárolható a második belépő. A Bobófan Park több mint egy klimatizált játszóház, a környék legmenőbb találkozó helye. Egy fedett élménypark, ahol az időjárás nem szab határt a kalandoknak. Kihívásaival kizökkenti a téniket az online világból, a felnőttekből előhozza gyermekkényüket. Bátorságpróba, szórakozás és randi helyszín. Részletes információkat a www.bobofanpark.hu oldalon találnak. Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Itt vagyunk a Városi Televízió, a Hévíz TV stúdiójában, és heti könyvajánlónk következik.
A mai alkalomra egy az Európa kiadó által 1966-ban elindított sorozat, Európa zsebkönyvek sorozatba hoztam három kötetet. Ezekből mutatnám be az elsőként Ray Bradbury Marsbéli krónikák című sci-fi klasszikusát. Történet röviden, a Földet elpusztító atomháború után egy ember család kóborol a Marson. Békét, nyugodt életet, az ember által elpusztított marslakók maradékát keresve. Egyedül vagyunk, mi és még egy maroknyi ember, akik néhány napon belül megérkeznek. Elegen ahhoz, hogy újrakezdjük, elegen, hogy elforduljunk mindattól, ami a Földön volt, és új csapást vágjunk. És most megmutatom nektek a marslakókat. Öreg emberek, egykori tudósok, művészek bujdosnak az erdőben. Egyikük a Prédikátorok könyve, másikuk Platón köztársasága, a harmadik Gulliver utazásai. Közéjük menekül egy tűzőr is, a könyvégető új társadalom pribékje, és attól fogva együtt őrzik fejükben az emberiség kultúrkincsét egy jobb, tisztább világ számára. Ray Bradbury a tudományos fantasztikus irodalom egyik legnagyobb művelője. Vérbeli író, a távoli jövőben sohasem a gépkorszak technikai részletei érdeklik, hiszen akkor már rég elavultak volna a könyvei. Sőt, tulajdonképpen nem is a távoli jövő, hiszen a Fahrenheit 451-et saját bevallása szerint az 50-es évek McCarthy korszakából mintázta. Az élet, az ember, a jóság és a gonoszság az emberiség sorsa érdekli. Szenvedélyes humanista és igazi költő. Az élettelen rideg várost és az onnan kiszabaduló ember első természet élményét ilyen hátborzongatóan, ilyen megragadó erővel csak költő tud érzékeltetni. És végül mesemondó, ahogy ő nevezte magát egyik nyilatkozatában, a régi mesemondó öregek bölcsutóda. Mindenkinek ajánlom, aki a klasszikus sci-fi iránt érdeklődik. Következő Fukazawa Hichiro Zarándok ének című kötete. Fukazawa Hichiro novellái mindig természetes egyszerűséggel érnek véget, s nyugtalanítón zengenek tovább az olvasóban, mint a népdal. Nem véletlenül zenei formák mintájára szerkeszti műveit. Furcsa író vagyok, és egyszer, mint szörnyű író is írja magáról. Az Zarándokének és a Hömpölygő Fuefuki két olyan mű, amely mélyen a Kossuth vidék hagyományaiban gyökerezik, és átszakítja a modern japán irodalomban kialakult elbeszélés formák szálait. Ezért azután sem vagyok írószerű író sem. Voltam a Music Hall gitárosa, a Csúvókóron folyóirat új tehetség pályázatának győztese, csavargó, menekült, aztán földművelő. Az irodalmi életben hasonló nincsen. A japán világ múlt és jelen mérétegeibe alászálló írói novellái, a japán világ múlt és jelen mérétegeibe alászálló író novellái több mint egy évtizede Magyarországon is nagy sikert arattak. E kötet elbeszéléseit korábban már megjelent műveiből válogattuk. És a végére Julio Cortázar Nagyítás című kötete maradt. Egy argentin asszony megérkezik vágyai távoli városába, Budapestre. Átmegy a Duna egyik behavazott hídján, és a híd közepén összetalálkozik önmagával. Egy római arénában egy gladiátor élethalálharcot vív ellenfelével, ezzel egyidejűleg egy párizsi fiatalember telefonon szakít kedvesével. Több példányban élő emberek, távoli, mégis egymásba fonódó események, feloldhatatlan félelemérzés, a társadalmi gyökerű szorongás iszonyú békjói. Meg annyi meghökkentő eleme annak a sziporkászóan gazdag, és az örökös várakozás izgalmától feszített kortezári világnak, amely akár a köznapi valóság apró egyhangú tényeiből szikrázik fel a fantasztikum váratlan fénycsóvája,
akár a fantasztikumig bonyolított intellektuális tűzijátékból kristályosodik ki valami köznapiságával lenyűgöző ítélet, mindig az élet és a lélek legmélyebb titkait kutatja. Cortázar napjaink egyik legnagyobb hatású elbeszélője és regényírója. Kötetünk címadó novellájából készült, Antonioni nálunk is nagy sikerre játszott filmje, A nagyítás. Ez a három kötet jutott erre a hétre, következő héten is várom Önöket, köszönöm a figyelmüket. Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket a Gróf Festetés György Művelődési Központ Városi Könyvtárában. Mai vendégem Sás Károly, dalszerző, zeneszerző és meseíró, aki hát visszatérő vendégünk vagy, ha azt veszük. Boldogan jöttem. És a mai előadás vagy műsor apropója a Mesélő Évszakok program sorozatunk, amit ugye terveztünk, és ennek első állomása a tél. De mielőtt erre rátérnénk, kérlek, mesélj magadról, hogy ez a zene iránti szenvedélyed, ez honnan fakadt, hogy alakult ez ki? Legnagyobb szerencsémre pedagógus vagyok, és még nagyobb szerencsémre az első diplomám tanító. Innen ered minden, amikor az osztályban meséltem, és még egy nagyon fontos, a sors megáldott három gyermekkel, és a kiságyak szélén ültem, és akkor meséltem. És egyszer csak azt mondta az egyik kislány, hogy ezt miért nem írom le? Így születtek a könyvek. A zene pedig úgy, hogy 6 éves koromtól zongorázni tanultam, és akkor előbb Jászberényben, Egerben, aztán Budapesten zeneszerzést, és úgy döntöttünk a lányommal, hogy ezek a mesék, ezekből lehetnek dalszövegek, és a dalszövegek pedig dallamot gyújtottak, és innentől kezdve minden egyes könyvünk, meséskönyvünk zene CD mellékletes. Igen, látom, itt vannak a könyvek, ezek egyébként a könyvtárunkba kölcsönözhetőek, és itt van egy nagyon-nagyon szép kötet, a Pósa Lajos válogatott versek. Ez köztudott, hogy te ismert vers költő és meseírónak munkásságérend elhivatott vagy, szívügyednek tekinted a ápolását. Ez honnan jött? Nem tudtam Pósa Lajosról. Csak annyit tudtam, hogy amikor kisgyerek voltam, és a nagyanyám ugyancsak az én kiságyam szélén azt mondta, hogy én Istenem, jó Istenem, becsukódik már a szemem. Ezt az országban mindenki ismeri, de szinte 0,5% tudja az emberek közül, hogy ezt Pósa Lajos írta. Egy csodálatos festőművész, szobrászművész barátom, Gábor Emese hívta föl a figyelmem. És én elutaztam 4 napra Sárospatakra, ugyanis ott van a legnagyobb Pósa hagyaték. És én amikor ezzel a hagyatékkal találkoztam, ezzel a hatalmas hagyatékkal, akkor egyszerűen elvarázsolódtam, hogy hát itt csodák vannak. És rögtön jött a másik kérdés, hogy miért nem tudtam én erről gyerekkoromban? Miért van? Szobra van a Budapesten, életnagyságú szobra, az országban több helyen is, és ugyanakkor viszont Pósa Lajosról szinte néma csend. És amikor ezt felfedeztem magamnak, a versei már gyújtották is a dallamot, és akkor kiadtunk, szabad, légy szíves, add ide, kiadtunk a lányommal egy ilyen, igazán mondom, hogy egy nagyon szép könyvet, amiben 70 Pósa verset válogattunk eredeti illusztrációkkal. Némelyik illusztráció 130-140 éves, ugyanis 2020-ban ünnepeltük Pósa Lajos születésének a 170. évfordulóját, és mi arra adtuk ki. És utána, hogy nézegettük a lányommal, Ildikóval, és azt mondtuk, hogy ezekben ott van a zene.
és 15 vershez írtunk zenét. Visszatérve a zenéhez, más népek zenéivel is foglalkozol. Ezt miért tartott fontosnak megismerni más népek zenéit? Van egy nagyon nagy szerencsém, és volt egy olyan lehetőség az életemben, hogy mint zongorista 22 országban dolgoztam. Sőt, még egy óceánjárón is. Na most 22 ország zenéjével találkoztam, és ezek egyszerűen hatnak rám. Tudtam, hogy a norvég népzene csodálatos, de amikor ott élek és hallom, és találkozom vele, az nagyon erősen hat. De gyorsan hozzáteszem, hogy én a magyar népzenén nőttem föl. Tehát nekem az anyanyelvem, a zenei anyanyelvem is, a magyar népzene. Tehát legerősebben az ősi pentaton sugárzik a dalaimból. Egyébként van valamilyen átfedés vagy hasonlóság ezek között a népzenék között? Érdekes, hogy nincsen, amikor viszont ezen az óceánjáron dolgoztam, hogy nem, egy indián, szó szerint indián, dél-amerikai társaság muzsikált, mondom, most otthon vagyok. Teljesen a magyar pentatónia szólt. Majd pedig, amikor megismerkedtem japánokkal, kínaiakkal, jó barátságba is kerültem néhányal, és amikor beszéltünk a zenéről, és hallottam, hát mondom, itt akkor valami, a magyar népzene valami nagyon-nagyon ősi gyökerekkel kapcsolódik a dél-amerikaiakhoz, illetve az ázsiai népek zenéjéhez. Tehát itt az óceánjárón hallottad az indiánok zenéjét, és akkor ehhez kapcsolódna a kérdés, hogy a hangszerek, ezeknek is nagy szerelmese vagy, és hoztál is egy párat bemutatni. Nagyon érdekes darabok, milyen hangszerek ezek pontosan? Már is mutatom a hangszereket, de még annyit, hogy aki a világot járja, az a világ több nép csoportjával is találkozik, illetve találkozhat japánokkal, találkozhat kínaiakkal, ahogy mondtam, az indián népzenészekkel. És most egy különleges hangszert hoztam. Kezemben tartok egy 2000 éves kínai hangszert, amit meg is tudok szólaltatni. Így szól. És így tovább. Van egy másik távol-keleti hangszer, ez pedig egyenesen Indonéziából származik. Találkoztam egy olyan különleges hangszerrel is a világjárásom során, ami egyenesen Indonéziából származik, és olyan, mint a magyar doromb. Így szól. Azután van itt egy másik indonéz hangszer, bambuszból készült. Érdekes, hogy a sípja másként helyezkedik el, mint például egy furuja. Ilyen a hangja. Hangzása is egészen hallani, hogy ez bizony nagyon messziről, keletről jött. És a kezemben van egy csoda, ez egy bambusz fuvola, mondhatnánk úgy is, hogy a mai fémfuvoláknak az őse. Ezt nem tudom megszólaltatni, meg tudnám, csak nem tehetem, mert ezzel csak a lányom játszik. Viszont, ahogy mondtam, a legeslegnagyobb hatással a magyar ősi népzene van a zenémre, és itt van a kezemben egy másik csoda. Ez pedig egy csángó tilinkó. Hát ez egy fantasztikus. Nincsen rajta semmiféle lyuk, csak egy síp, és így szól. És így tovább. Fantasztikus hangszer. Hát, és a legeslegősibb hangszer van a kezemben, amit szerintem a világon az
az egyik legősibb hangszer lehet, ami nem más, mint egy ökörnek a szarva. Hát én ezt megfújom, és nagyon, nagyon érdekes hangja lesz, így szól. Fantasztikus hangszer. Fantasztikus hangszer. Na hát, csodálatosak ezek a hangszerek, és szóba került a lányod, hogy érdeklődnék. Tehát, hogy mióta dolgoztok együtt? 11 éve azt mondta a lányom, hogy írjuk meg, amiket gyerekkorodban, vagy gyerekkorunkban meséltél nekünk. És azt mondta, hogy tehát elindult először a mesekönyvek írása, majd pedig, ahogy szoktuk mondani, a mesék kikristályosodtak versekké, a versek pedig dallamot gyújtottak, és ebben teljes mértékben a lányommal, Sás Ildikóval dolgozunk együtt. És együtt mentek író-olvasó találkozókra. Hány ilyen találkozón vettetek már? Hát most igazán boldogan és büszkén mondom, hogy a 11 év alatt több mint 1000 író-olvasó találkozónk volt, és határainkon innen és határainkon túl. Ami különösen nagy boldogság, mert ahogy fogadtak bennünket Székelyföldön, ahogy fogadtak bennünket a Felvidéken, vagy bárhol, a magyar, egykori magyar városokban, illetve a magyar lakta városokban, az lélekmelegítő volt. Nagyon nagy élmény. És visszakanyarodva egy kicsit a könyvekhez, csak gyerek témájú ilyen könyveket alkottok, vagy pedig egy kicsit a felnőttek világába is, a költészet nagyon szempontjából. Ugyanis most először egy olyan kéziratot tartok még a kezemben, a járvány miatt nem tudtuk kiadni, de már régeségen itt lehetne, amit tulajdonképpen gyerekeknek és felnőtteknek is írunk. Az lesz a cím, hogy Papa mesél, de ez arról szól, hogy amikor én kisgyerek voltam, akkor hogyan is éltünk, hogyan is, mit csináltunk, amikor tényleg nem volt ez az internet, meg televízió is csak nagyon ritkán, és ez mind erről szól. És akkor, hogy biztosan tudjam, hogy ez hiteles, én a gyerekkori barátaimmal ezt megbeszéltem, felolvastam nekik, és mondta, hogy na hát, vagy mondták, hogy na hát, hogy te mikre emlékszel, ez tényleg így volt. Vagyis mondták, hogy ha ez megjelenik, akkor ebből mindenképpen kérek könyvet, mert ebbe én is benne vagyok. A gyerekeknek is szól, hogy milyennek voltunk mi gyerekkorban, és a felnőtteknek is, akik pedig majd emlékeznek. Igen, ez lett volna a következő kérdés, hogy ez a járványügyi helyzet, ez milyen hatással volt a munkásságotokra, tevékenységetekre? Másfél évig sehol. A lábunkat nem tettük ki, nem tehettük ki. Ebből következően itt az egyik kézirat, egyébként én mindent ceruzával és kézzel írok. Tehát amikor dolgozom, akkor nem számítógéppel vagy írógéppel, hanem mindent kézzel, és utána viszem. Ez az egyik, amit most már majd meg fogunk tudni jelentetni. A másik pedig egy verses kötet, természetesen ez is zene CD mellékletes lesz, meg az apró versek ezt a címet viseli. És hát akkor, miután ez egy téli program, akkor mindjárt föl is olvasnék egy, ezek valóban nagyon-nagyon apró, kicsike versek, azt mondja, gyerekkoromhoz is kapcsolódik ehhez is. Korcsolyázni tanulok. Befagyott a pocsolya, bakancsomon korcsolya, két kezemben egy-egy bot, korcsolyázni tanulok. Mert hogy mi nem a Balaton mellett laktunk, hanem tényleg, hogyha volt egy ekkora tócsa, befagyott, akkor elkezdtünk korcsolyázni. Vagy ugyancsak a télhez kapcsolódik, jégcsap. Jégcsap lóg az ereszen, mindjárt kezembe veszem. A nap felé fordítom, csillog-villog jégkardom. Tehát ilyen miniatűrökből áll, de 350 ilyen miniatűr vers lesz ebben a apró versek
zenecédés kötetben. Ez is természetesen kézzel készül, íródik. Igen, a verseiddel kapcsolatban, hogy nagyon érződik a természet közeliség. Hogy ez honnan jött? Nagy szerencsémre a Jászságban születtem, és olyan inger gazdag környezetben, mi annyira együtt éltünk a természettel, de annyira, hogy ahogy a papa mesében is írok, a kukoricafosztást még átélhettem. Amikor hazahozták lovaskocsival a kukoricát a földekről, és jöttek a szomszédok, és hallottam, itt most ugye nagypapa fejjel visszaidézve, a nagypapák, az akkori nagypapáknak a történetét. És az olyan hiteles, és hálás vagyok a sorsnak, hogy olyan élesen bennem maradt, és az ő természetközeliségük volt aztán még erősebb. Én is nagyon-nagyon bennem maradt. És a különböző évszakoknál valami nagyon motivál téged ilyenkor? Tehát a tél, hát, a télnél például, tehát mi az, ami így előhozza belőled? Tulajdonképpen a legnagyobb élmény a téllel kapcsolatosan, ezt is megírtam, olyan nagy mennyiségű hó esett, hogy amikor az utcán a járdát megtisztították, szinte látom magam előtt, az embereknek csak a kucsmáját, dehogy sapka, nem kalapot, meg sapkát, a férfiaknak csak a kucsmáját lehetett látni, ahogy a összehányt járda melletti hókupac mellett mentek el, például ilyen. Vagy ahogy mondtam, korcsolyázni, hát természetesen dehogy volt nekünk korcsolya cipőnk, hanem olyan volt a bakancs, és arra föl kellett csavarozni a korcsolyát, és akkor az is óriási élmény volt. Na most nem tanított senki bennünket, hogy na most akkor így kell, hogy akkor megálltunk, ezért is mondtam, hogy kezemben két bot, és akkor úgy lögdöstük egymást, és egyszer csak belejöttünk. Tehát ez volt a gyerekkoron tele, és ez örökre bennem is maradt. A záró kérdésem az lett volna, hogy mik a terve ide az elkövetkezendő időszakra, de itt már mutattad ezeket a kéziratokat. Ezen kívül valamilyen nagyszabású? Mondom. Tehát a kérdésedre válaszolok. Még két könyvünk, összesen négy könyvünk van kéziratban, és az egyik, ami ráadásul a télhez kapcsolódik, illetve most ami a kezemben van, ez egy madáretető, és az a könyv arról szól, hogy többek között hogyan lehet elkészíteni egy ilyen madáretetőt, vagy egy ilyen madárodut. Ugyanis a szabad időmben én nagyon szeretek fával dolgozni. Ha én nem zenész vagyok, illetve hát pedagógus, akkor egész biztos, hogy famunkával asztalos vagy bármi. Na most ebben a könyvben, aminek az a címe, hogy Barkácsolj Karcsi bácsival, ebbe 200 munkadarab lesz benne. Ez egy tekintélyes. És ráadásul használható, nagyon sok dísztárgy is, de használható. És hát akkor itt vagyunk a télben, és akkor itt egy madáretető, hát akkor készüljünk föl arra, hogy a madarakat fogadjuk, és akkor hoztam magammal egy kis magot, akkor ide is szomorjuk, így, és akkor kiteszem majd oda, ahova kell. Gondolom, és a kertetekben azért van egy-két ilyen. Igen, hála Istennek, kertes házban lakunk, és innentől kezdve szeretettel fogadjuk. És ezt is kitesszük, de ez majd a következő programunkhoz kapcsolódik, amikor a költés elindul a tavaszi programunkhoz. Látom, hogy egy nagyszerű hangszer van oda bekészítve, egy szintetizátor, hogy búcsúzóul játszanál-e nekünk valamit. Boldogan. Annyit szeretnék még elmondani, hogy tehát a zongora a fő hangszerem, a zongora meg a szintetizátor az a billentyűzete legalábbis egyforma, de ezen kívül az írólvasó találkozókra 45 hangszerrel szoktunk menni, úgyhogy hogy elvarázsoljuk a gyerekeket. Igen, és mit fogunk hallani? Természetesen egy Pósa Lajos dalt szeretnék, illetve Pósa Lajos versére írt dalt szeretnénk bemutatni. És olyan verset választottam, amelyik pontosan ehhez a téli programhoz kapcsolódik, amit föl is olvasnék, mert valami csoda. Vörösbegy, Pósa Lajos verse.
Süvölt a szél, esik nagyon, kopogtatnak az ablakon. Tán valami vándor legény, hívjátok be, fázik szegény. Nem vándorló, aki itt jár, egy didergő árva madár. Hó belepte a ruháját, eltemette kis tanyáját. Kis vörösbegy, hozott Isten, maradj köztünk, maradj itten. Lásd, mi nálunk jó világ van, pattog a tűz a kályhában. Köszönöm a jóságodat, barátságos tanyátokat, köszönöm a szíves látást, dalolok majd ezer áldást. Pósa Lajos, megihletett bennünket, és ezt a dalt megszólaltatom. Süvölt a szél, esik nagyon, kopogtatnak az ablakon. Tán valami vándor legény, hívjátok be, fázik szegény. Nem vándorló, aki itt jár, egy didergő árva madár. Belepte a ruháját, eltemette kis anyáját. Kis vörösbegy hozott Isten, maradj köztünk, maradj itten, lásd, mi nálunk jó világ van, pattog a tűz a kályhában. Brüsszeli szankciók nem hozták el a háború végét, de sokat ártottak az európai gazdaságnak. Egész Európában elszabadultak az energiaárak. Megugrott az infláció, és megdrágultak az élelmiszerek. Brüsszel mégis további szankciókat tervez. A magyarok nemzeti konzultációban mondták el a véleményüket erről. 97% nem a szankciókra. A szankciók tönkretesznek minket. Itt az ideje, hogy végre Brüsszelben is meghallják az emberek hangját.